pénzvadászat, pihenni közben nem lehet. Ez is kell hozzá, az is kell hozzá, ugye emberek? Hé, öreg harcos, ne feszíts túl az éj alatt. Kőszívem megszakad, lazítani, próbálj meg lazítani, nem győzlek tanítani, hogyan csinál. Kell egy kis áramszünet, időnként mindenkinek, és aztán megint mehet minden tovább. Szeretlek édes, amire képes vagyok, azt érted megteszem, de már a tempó, amit te diktálsz, nem való nekem. De szép, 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 mikor éjjel hozzám húz a kedvesem, éneklek a kedvenc slágerem. Na mi az a sláger? Az hogy? Próbálj meg tanítani, nem győzlek tanítani, hogyan csinál, kell egy kis áramszünet, időnként mindenkinek, és aztán megint mehet minden tovább. Próbálj meg lazítani, tanítani, hogyan csinál. Kell egy kis áramszünet, időnként mindenkinek, és aztán megint mehet minden tovább. Nagyon szépen köszönöm.